Sisällä teitä täärosvaa, osallista kelärosvaa. Hyvä tukka, lekkä tupakka, tuoda seksi topusta. Eli kun voit mä rämpö, on jo fyö musta täytö. Mä käytä pakli fäätö, äs ne voi musta fäätö. Täytö, että viikin tilän, tuoda seksi, no mikä kysyrän. Äs väsik musta koronaan, mä jäs tuu vähän pois ostumaan. Mä miettäkää myös sinä, mä tystelän tätä mä kvisätän. Tu musta on todistikin viettää, enkä mä keek vien vähän seinään. Täytö, kvirän suurpuol, väkkäräkä tykkoon muurpuol. Horbo liipi tykvääröt, edes tuon väbden väärhot. Tätti vielä fäärät, rät yritti ja täärät. Huusä linnan te väännöt, väsit paso meidän säädöt. Med klostrit så mycket det måste bli nu. När kan det sitt knämmer på knemo. Äggen är sent korrekt råd. Utsäck djumrarna hänsråd. Före med rätt och sabbatat. Min utan och sådär moderat. Före vem för ett färdgård. Det med det mesta patos. Mästa med tur är mitt färdgård. Nämmer vad sänker till Davos. Du där sikta kvigre. Mäck srott och bire. Sänker sämre kvire. Kissa gärna kurska tere. Nismennek a sitten, nismennek a jardon, ismerek engem minden. Szavaztok Csomó videknek, mi vagyunk a tudásék, kerékszúlyos arcok. A lelkünkben meg ott vannak a gettóból a karcok. Itt van Antinem, hé-hó, mögötte a sok nénó. Egyenesen Karádról jöttem át a nyárból. Elég volt a magányból, meg a sok utcai vagányból. Állomási csavargók, a dudás Anti rákapcsolt. Autival járok, a Tibi meglambóval. Elkaparunk benneteket a tetve saras hóval. A zsuki meg majd beinti a testeteket szóval. Rendélek, rendélet, nem félek. Abból a szarból nem kérek, naponta jönnek itt a nagy pénzek. Bármi gondban elintézem, elég drága lett az ízlésem. A nélkül hozd a piám, hogy én megkérem, kurva nagyra nőtt már az igényem. Felkultunk a csúcsra, nézd meg, a hírnéktől vagyok én már részeg. Dudásség fele bírna méleg, sok lett az irigyünk, de tényleg. Túl sok lett az a rímben, de nem baj, mert így rímel. Ha nem tetszik a faszom, vedd be, meg látod, fizet is majd érte. Tanti lett az én testvérem, ha bajba kerül, megvédem. Hogy belinkáljál, nem kértem, aztán 50-t is már beértem. Ilyenek a tudásség, ha baj van, akkor nincs fék. Neked viszont lőttek, nem tudom, ti mit hisztek. Felkultunk a csúcsra, nézd meg, a hírnéktől vagyok én már részeg. Dudásség fele bírna méleg, sok lett az irigyünk, de tényleg. Túl sok lett az a rímben, de nem baj, mert így rímel. Ha nem tetszik a faszom, lesz igen kevés, bár az így tovább bedúrat. Szevasz, köszönöm szépen a hetedik hónapodat. Most itt a krét. Hello. A bizony pörög az élő. A számomat megint egy sziréna rázza. Nem igaz, bazd meg, hogy nem lehet aludni sok kis köcsök. Főleg a maugri. Vannak dolgok, amiket most sem mértek. Te vasz Kostki, Csumé. Húsokat mértek, nincsenek az utcán. Rejtélyes alakok cserébe. Mindenki árulja a falatot. Étterem mafia, mindenki vágja. Kalória háború, ennek a zára. Benne vagyok az iparban, régóta játszva. Csumi név. Mester fokozatra mentem a csúcsra mászva. Legyenek egy szerencsés Mateusz. Ugyan ez a stílus, komolyabb, mint nyugaton. Kurinak a lányát, meg fogom szerezni. Kerek kívánsága volt, nem pedig habis tész. Csubizlak erről, szevasz! Betépek a képbe, a bunk csőre töltve. A Hős utca bajnok már rég el van döntve.
nem kell a rinya, s nem kell a feszkó. Ha szívozol neked szopó állat a dresszkót, fegyverek, kilóvés a tudsz a zsebemben. Keresnél, megtalálsz az edzőteremben. Rosszak a róink, a pokorra mennek, a bosszunktól csicska, az Isten sem ed meg. Kopók, a zsekkák, a jardok a nyomomban, az erő a véremben és minden soromban. Választatsz, elbújsz, megszoksz, hogy fekszel. Jó nagy a gödör, minden inasnak lesz hely. Megjöttünk magad, vigyázba vágjad, hogy itt neked lapjut a szíjába vártad. Gyarló az ember és bűnös az élet. A nagyobb kutya baszik, ennyi a képlet. Így van, itt így mennek a dolgok. A szóba kérnek, mennek subliftek, érted? Adom a hátamat, én is elválom tőle azokat, amit én megtennek érte. Itt kell az élet, magadat kell, hogy felfogd észel. Itt szok az ember vészel, ezzel a veszéllyel. Addig van életed, mik a nyújtsz készel. És ha megszerezted, már mehetsz vissza fleszel. Mászok meg, nosztalgiázol, elviszel. És lépét túlva helyre viszel. De ideje lépni a végét. Egyik kedvencem lett. Állom a szöveget, egy jó kis fleszel, akasztja le. Eljött az este, leszállt az éjjel. Tudásék szól, vele vannak pénzzel. Ne kérdezd fel őket, ha jót akarsz magadnak. Ők a legnagyobb akar, csinálnak, amit csak akarnak. Beindult a biznisz, a tudás rekordéve. A sláger gyárnak örök, soha nem lesz vége. Eladom a lambomat és veszek még kettőt. Megtaláltam a bizniszt, a kurva mi fengőt. Mindenhez értek, egy polihiszta vagyok. Sosem vagyok egyedül, mindig itt vannak a spanok. A hátunk mögött csak azt hallom, hogy tívnak, hogy rajok. Ne szóljál be nekünk, mert egyből oda csapott a fegyver. Betározva megkészítve a kocsiba, ha betámadnak minket. Csak elővesz a nyugiba az utca harcosok. Én mi se vagyunk csicskák, eltelt az időbővel, leraktuk a vizsgát. Jegyezd meg, csöves a tudásik a bikák. Benézel a kocsiba, hátul ott vannak a picsák. Minden jobb, oké, jut, nem sajnáljuk a lóvét. A szexben nem a fontos, hanem a részvét. Eljött az este, leszállt az éjjel. Tudásik hívunk, tele vannak pénzzel. Ne kérdezd fel őket, ha jót akarsz magadnak. Ők a legnagyobb akar, csinálnak, amit csak akarnak. Beindult a biznisz, a tudás rekordéve. A sláger gyárnak örök, soha nem lesz vége. Eladom a lambomat és veszek még kettőt. Megtaláltam a bizniszt, a kurva mi pengőt. Mindenhez értek, egy polihisztor vagyok. Sosem vagyok egyedül, mindig itt vannak a spanok. A hátunk mögött csak azt hallom, hogy tívnak, hogy rajok. Ne szóljál be nekünk, mert egyből oda csapott a fegyver. Betározva megkészítve a kocsit. Kocsiba, ha betámadnak inket, csak elővesz a nyugiba az utca harcosok. Én mi se vagyunk csicskák, eltelt az időbővel, leraktuk a vizsgát. Eljött az este, leszállt az éjjel. Tudásék hívunk, tele vannak pénzzel. Ne kérdezd fel őket, ha jót akarsz magadnak. Ők a legnagyobb akar, csinálnak, amit csak akarnak. Beindult a biznisz, a tudás rekordéve. A sláger gyárnak örök, soha nem lesz vége. Eladom a lambomat és veszek még kettőt. Megtaláltam a bizniszt, a kurva mi pengőt. Mindenhez értek, egy polihisztor vagyok. Sosem vagyok egyedül, mindig itt vannak a spanok. A hátunk mögött csak azt hallom, hogy tíz napig rajok. Szavasz Fúni, a szavasz Tiron! Ezer éve mind a kettőtök. Csak elővesztem nyugiba az utca harcosok. Én mi se vagyunk csicskák, eltelt az időbővel, leraktuk a vizsgát. Thank you.
de nem nekem. Mi ebben a városi élem, mint az életem. Na szavaztok, Csubi. Nekem jelzik Tibzi, de ez sem rossz karakter. Tibzi nem halt meg, tudjátok nagyon jól, hogy Tibzi börtönben van. Nem is terveztem eldobni Tibzit. Ahhoz túl erős, legalábbis szerintem. Börtönben van, aztán majd jön. Jelenleg most Józsika van, aki visszajött ugye az időből, megcsinálta a nyomozóirodát, és most pörögnek a dolgok Józsikával. Tibzi meg majd jó maga viselettel szabadlábra helyezik, aztán indul. Mi lett megint Tibzivel? Leültették. Van benne minden. Rendőrgyilkosság, sima gyilkosság, lopás, csalás, hazudás, sikkasztás, pénzmosás. Jó vagyunk, faszán. Köszi szépen. Jó vagyunk, meg vagyunk. Minden király. Na, nyomjuk az ígysét, én azt mondom, hogy nyomjuk az ígysét. Hello itt is mindenkinek, szevasztok! Szia, Huszinka! Szia, Toma! Szia, Bálint! Tiszteletem! Minden rendben? Minden rendben, igen. És magával? Velem is minden rendben van, figyelj csak! Igen. Nézd csak meg a Twittert! Mert mi történt? Van egy fénykép, valaki egy úzival pózol. Na igen, látom. Szerinted nem kéne utána menni? De lehet. Az kék sapka vagy kék haj? A sapka. Sapka. Innen le lehet menteni a képet? Nem tudom. Nem, innen nem lehet képet menteni. Láttam typo. Szavasz, Ati. Van egy nevünk. Vladimir Boris. Ő osztotta meg. Ő osztotta meg? Igen. Nem, aki eredetileg megosztotta, az egy hosszú számsor. De ott van, nézd meg a többit. Boris a király, és... Azt nézd, hogy ki osztotta meg újra. Ki osztotta meg újra? Igen, oda van írva, a számsor igen, fölé. De többen is újra osztották. Hát persze, de ezek szerint érdekeltségük. Érted? Igen, valószínűleg van kötődés. De megosztasz valamit, ami nem érdekel? Hát... Jó meglátás. Na látod, gyere, menjünk. Rendben.
Van kaja a hűtőbe? Hát most néztem meg, arról is akartam szólni, hogy egy deka sincsen. Nincsen? Teljesen kifagytunk. Hát jól néztem, porcelet van bent talán. Mindegy, rendeljünk. Rendben. Ja, tényleg nem is mondtam magának, főnök, felvettem tegnap két alkalmazatot is. Na, és hol vannak? Az egyik biztosan lesz, a másik is azt állította, hogy lesz, ő már azt mondta, hogy ilyen 5 óra fele lesz, de felhívtam és nem vette fel a telefont, szóval kérdéses. Értem. Szavasz Csánkó? De ő neki még nem szereztem meg a... Hát ilyen elérhetősége, csak a telefonszáma van meg, de a külön elérhetőség. Egy ilyen külön elérhetőségé még sajnos nincsenek meg, mert korán el kellett mennie. Rendben, majd meg lesz. Tudja, hogy dolgozik, nem? Ugye? Tiszteletem Varga János szolgálatra kész. Vagy van? Tiszteletem. Jó János. Jó napot kívánok! Jó napot, kolléga! Tisztelet! Szerintem még nem találkoztunk, Carlos Puerta, üdvözlöm! Üdvözlöm! Város József! Igen, ő a főnökünk. Üdv Bálintörnek is, akkor magával beszéltem telefonban. Igen, igen, valószínűleg. Ja, hát megoldódott, igen. Köszönöm a segítségét innen. Menjünk be, beszélgessünk egy kicsit. Jól van. Szevasz, Alex! János, maga merre? Szevasz, Molotov, nem a nyomozó lettem. Én csináltam a nyomozóirodát, érted? Mindjárt fölvettem a járművemet, azt elindulok az irodába. Rendben. Nézd meg a Twitter, vannak kint érdekes dolgok. Nekem még az vagy. Annak egy kicsit utána nézünk majd. De most foglalj jó helyet! Nem gond, ha én is bejövök? Mi lenne gond? Jaj... Szép kis... Nos, meséld egy kicsit magáról! Jó napot, Carlos Puertának hívnak, ugye? Kicsit hallgósabban tudna, annyit hallom itt az asztalt túloldalán. Igen. Esetleg? Sokkal jobb. Nagyszerű, örülök. Szóval, mint bemutatkoztam előbb, Carlosnak hívnak, általában Papesznek szoktak becézni, önöknek is mondom nyugodtan, Papesz. Én egyébként Kolumbiában születtem, Monteriában egy kisebb elszegényedett, hát egy domboldali környéken. 18 éves koromig egyébként, hát ugye az iskolák után, ami többek között egy orvosi szakiskola volt utána, hát ott nagyon nem volt, hol kibontakoztatnom a tudásomat, ezért kisegítő munkákba kezdtem, esetleg kőműveskedés, hát igazából minden idegburkoló mellett segítkeztem ilyenek, majd hirtelen... Hogyhogy nem... Nem tudott elhelyezkedni a szakmába. Hát nem volt Monteria túl nagy város. Abban az időben nem is volt nagyon olyan komoly kor. Az egy-két ilyen rendelő volt és ennyi. Így értem. Melyik évben volt ez? Jó régen. Hát úgy körülbelül. Körülbelül? Fú, várjon. Hát már nem most el. Az Isten sem tudja, József úr. Miért vágta hozzám a személyét? Ja, hát hogy nézze meg, nem tudom. Nem vagyok jó matekból. 18 évvel a születésem után. Elnézést egyébként. Hát akkor nagyjából 78-ban.
Igen, 78-ban a Városi József úr. Így van. 18 évesen voltál? Hát ugye mikor végeztem az iskolával, körülbelül 18 éves koromban, igen. Ami az iskolát is végzett? A egészségtudomány. Ez így mit akar az egészségtudomány? Húha. Hát ugye alapfokú egészségügyi szakosítás, ahonnan el tudtam volna indulni esetleg házi orvosi kirendeltségbe, mint házi orvos, vagy esetleg komolyabb kórházakban, mint orvos, csak hát ugye, mint mondtam, hát nem volt nagyon lehetőség rá. Szóval, ilyen. Esetleg mentőorvos. Egyébként én voltam is eme városban mentőápoló. Valóban? Valóban. Mikor? Fél évvel ezelőtt, uram. Egészen értem. Pontosan 7-8 hónap között. Nem az Gilics? És mit csinált azóta? Visszautaztam Kolumbiába. Családhoz nyaralgattam, hát már mint hogyha annyira lehet otthon nyaralni, érti? Elutaztam. Bár én nem látom itt az úrnak az elkölcs bizonyítványát. Nem látja az elköltségazolványát? A bizonyítványát, kattoltad az aktához? Az lehet, hogy lemaradt. Vagy aki felvettél dobozónak úgy, hogy nem tudjuk, hogy különzik-e? De megmutatta, tehát van neki érvénye. Van nekem, én tegnap előtt váltattam ki. Van nekem. Értem. Megmutatta, tudom, hogy van, csak az lemaradt. Azt hittem már, ez milyen, hogy néznék már ki, nem? Bálint. Hát igen. Hát akárki jelentkezni, mindenkitől azt kérem, mielőtt bejön, hogy hozzon magával a gyerkölcsit. Azt sosem hagyom le. Hívd légy szívesen Jánoszt az irodába. Profi meg módon mindenkit. Kikérdezett tegnap itt a Bálint kolléga. János, csak te vagy vannak mások? Szóval, mit is mondott, milyen városból jött? Montería. Ez melyik országban van? Kolumbia. Kolumbia. Így van. Kolumbiano, szenyori. Jó napot. Szép jó napot. Szia János, mindjárt még itt a kollégával befejezzük a dolgokat. Nem is akartam zavarni, gondoltam, addig átolvasom a tegnap jelentésemet. Csak nyugodtan, akkor majd kiabálok. Jó, rendben. Milyen nyelven beszélünk ott? Spanyolul, uram. Akkor jó, beszél spanyolul? Konyítok hozzá. Konyít hozzá? Igen. Hát már egy jó pár éve itt élek, de konyítok hozzá, igen. Kicsit elszoktam tőle, de még megy egy kicsit. Vannak rokonai? Hát vannak. Egy-kettő. Még akik élnek. Ja, igen. Ők is itt vannak? Nincsenek. Értem. 78 óta nem tartja velük a kapcsolatot? Hát nem igazán. Nem. Szomorú. Hát könnyes búcsút vettem tőlük, aztán igazából hát képes lapokat Jézusom, ne. Le kell tegyek egy telefont. Vagy... Hát nyugodtan. Jó, majd visszahívom. Szóval csak képes lapokat küld. Mi a szar? Most meg már más valaki hív. Elnézést. Lehet, hogy valójában egy celebet vettem fel. Igen, egyébként én... nem. Szóval ott tartottunk, hogy képes lapokat küld haza? Hát, ritkán igen, szoktam ugye születésnapokra, de hát igazából ez csak gesztus. Értem.
Hány éves most az úr? Én 62. Értem. 62. 63. Ám az Isten se tudja. Régen volt már. Cső, már megint. Hagyjatok már a rosszabbe. Jó van. Gárdos! Kettes vagyok, főnök úr, meg is jelentem. Nagyon jó, nagyon jó. Szeretnék egy-két alap dolgot lefektetni, amiről eddig még nem beszéltünk. Már teljesen evidens igazából. De most, hogy itt az új kolléga, előtte is kell erről beszélni. Természetesen. Szóval... a korrupciós törvények... Teljesen jogosak ránk. De ez magába foglalja azt, hogy... a fegyverek, sokkolók, amit a rendőrségtől kapunk... nyilván nem lehet eladni, remélem ez tiszta sor. Vagy kölcsönadni, vagy megmutatni, vagy játszani vele. Ez magától érthető. Nem értem. Nem is azért mondom, mert nem nézem ki belületek, csak hogy tisztásuk a dolgokat. És akkor itt jönnek az információk. Bármilyen információ kiadása az irodán kívül teljes mértékben korrupciónak számít és elutasítandó. Kivétel ez alól természetesen a nyomozó hatóságok, akikkel együtt dolgozunk. Ez is teljesen egyértelmű. Természetesen. Persze. Ezeknek a szabályoknak az áthágása határon túli számüzetéssel jár. Értettük. Vettem. Lentben, akkor ezzel is meg vagyunk. Akkor munkára! Legyen úgy. Bőn, akkor nem tudom olvasni a jelentésemet. Tegnapi napon egy gyilkosságtól nem messze találtam egy ilyen marihuana ültetvényest. Illetve egy másik ilyen feldolgozó üzemet találtam. Hát figyelj, János. Ezt majd úgy, ahogy van, átadjuk a hatóságoknak. Ezzel nekünk semmi dolgunk. Ne is beszéljünk róla! Ja, meg mondja azt is, amit találtunk ugye a Barger Eszteréknek az otthonától nem messze. Hogy egy háznyira, tudod? Ja, persze. Várjon, ez úgy se. Jó, rendben. Azon gondolkoztam, hogy megfigyeljem ezt a házat esetleg. Ne, ez semmiképp. Ez nem a mi hatáskörünk. Beléphetek? Jó, rendben. Jó napot, Bálint egy szóra kérném. Persze. Ez jó, elég veszélyes lenne ez, János. Hát az biztos egyébként. Én is csak így szimatolgattam ott a környéken. Hát gondol bele, milyen alakok járhatnak oda. Hát biztos, hogy nem tetszene nekik, hogy így megjelennék. Hát igen, az biztos. Olyan lennék, mint a Szita. Utána. Hát... Vagy mint az a nő, akit találtunk a búzelmezőn. Hát az vagy valamelyik is. Igen, ez mondjuk kellemetlen lenne. Tényleg kaptunk orvosi jelentést? Igen, elvileg a vezénél van a villámnál, a Ferinél. Elvileg oda is adta Bálintnak. Aztán kiderült, hogy a nőnek a nevét nem írta csak a feljegyzésre. Tehát a név oda van írva, hogy ismeretlen. Nem tudom, hogy tegnap kicserélték-e normálisra. Értem. Hát igazából a név nem számít, csak legyen meg a jelentés lója. Hát azért legyen rajta a név, mert hogy ismeretlen, akkor az, hogyha azt mondál, hogy maga halott, azt itt a papírról, hogy halott.
Hát de gyere be. Igen, igen. Ezért mondom, hogy csak nem tudom, hogy verjék, vagy ez egy verjék, tegnap nem verjék, hanem tehát, hogy a kardosnak sikerült megcsinálnia. De ezt majd megkérdezzük tőle. Rendben van, János, rendben van. Viszont akkor van egy másik ügyem, azt elkezdem akkor intézni, ha nem gond probléma. Csak jogattul, ez a dolgunk, János. Jó, jó, rendben, köszönöm szépen. Segítség kell, akkor szóljál. Persze, persze, mindenféleképpen. Köszönöm szépen, addig is viszlát főnök. Rádió fönn vagyok. Én is. Még minden meg ne szadva, koordinátával együtt mindennel, uraim. Fölvázolom a szituációt, városi úr, hogy én tegnapi nap folyamán még a fölvételi előtt piaci alkalmazáson ugye munkás embert kerestek, amire jelentkeztem. Na most az emberünk egy sárga ruhás itt nem messze tőlünk a migráns gettóból, és bevitt a házukba, hogy adnak egy kocsit és menjek el nekik dolgozni valami földre. Most bevittek a házukba, nagy nehezen bementem, hát nem akarok én bemenni, de behívtak. Kedvesek voltak, nem az a lényeg, nem bántottak semmi ilyesmi, benne viszont van, igen. Desertig ült vett magához. Feltételezem, hogy ott jóval több minden van, mint egy desertig ül. Na most, a lényeg, hogy megkérdeztem, hogy mennyiért veszik, azt mondták, nem veszik, hanem csinálják a fegyvereket. Szóval igazából illegális fegyverkészítés, árusítás, felteszem. Minden ilyesmi. Mondták, hogyha jól dolgozok, és jól dolgozok a földeken, akkor meg lehetne beszélni, hogy adnak nekem másik munkát valamivel. Úgymond magamra öltettem a sárga mezt. Szóval igazából bevennének a csapatukba. Értem, mondtam ez ezt Pálinnak. Tegnapi nap a fölvételi előtt én azt mondtam ott nekik, hogy nem tudom. Direkt azért, hogy megvártam volna az önök válaszát. Mi sület ki ebből? Önök szerint. Hát, nem tudom. Itt az a kérdés egyébként, hogy munkakörünk-e az, hogy konkrétan beépüljünk és bizonyítékokat szerezzünk, hogy akarunk-e egyáltalán ezzel így foglalatoskodni. Igen, de ezt egyébként tegnap az interjún is megbeszéltük. Igen, igen. Már nem ezt a történetet, amit most elmondott, hanem a beépülés részét. Hát igen, igen, tudom, tisztább vagyok vele. Ott voltam. Hát igen, igen, nagyon remélem, hogy ott volt. Nem a falnak beszéltem. Nem uram, nekem ezek beszél. elég érdekes, fontos információknak tűnnek. Viszont főnök, az úr még nem fér hozzá az aktáinkhoz. Igen. Szóval igazából bizonyítékunk nincs, erre szeretnék kérvényt nyújtani önök felé, hogy akkor kapok-e engedélyt ezt elfogadni és beépülni. Hát, még nem tudom. Szava? Még mielőtt ebbe az egész nyomozásba, meg bármibe beolvadásba, beépülésbe belemennénk, előtte én tegnap pont tévésztelek, nem téged lőttek le a síló tetején? De lelőttek. És ez még azelőtt volt, hogy ezeket az infókat megtudtad, vagy azután? Úgy volt ugye, hogy bementünk a házba, fogtunk egy kocsit, elmentünk, utána telefonált a sárga, visszahívtak minket, és tehát, hogy így ez egyébként már onnan eljöttünk, utána visszahívtak, és tehát, hogy igazából ez már két külön dolog szerintem. Tehát mit tudtál meg azután, hogy téged lelőttek? Vagy egyáltalán, hogy keveredtél vissza hozzájuk azután, hogy lelőttek? Akkor felvázolom azt, hogyha szükséges, hogy igazából... Hát szükséges lenne elég. Ugyanabban az SPC-ban halt el meg, amikor ezeket az infókat megtudtad, nem? Volt egy banda háború, nem tudom, hogy veled voltam, amikor néztük őket reggel, ez reggel volt, délelőtt, és a zöldek mentek rájuk, a sárgákra, és a kollega is ott volt, és őt ott lelőtték ebbe a banda háborúba. De hát
azért mondom, hogy valahogy úgy sehogy se kerek, tehát ha előtte lőttek le, akkor nem kéne, hogy tudd az infókat, ha meg utána, tehát utána meg miért mentél vissza egyáltalán a sárgákhoz, hogy te meghaltál ott? Úgy volt, ugye, hogy akkor munkát kerestem, elvittek oda a házukhoz, bementünk, majd kimentünk a kocsikhoz, ott elgördült két lövés, utána elmentünk onnan, majd egy 10 perc után körülbelül visszamentünk, hogy akkor folytassuk a mi kis RP-nket, tehát hogy a zöldektől függetlenül, majd a zöldek odajöttek, és elkezdtek lőni ránk. Én ott elfutottam, próbáltam elbújni, nem volt célom lövöldözésbe keveredni, igazából ez volt. De félreértesz, tehát itt most nem az a lényeg, hogy miért alakult ki a lövöldözés, vagy hogy DM volt, tehát egyáltalán nem erről van szó, hanem maga a tény, hogy te ott meghaltál. Akkor mondom úgy, hogy ez az egész, tehát egy két külön dolog igazából, annan már eljöttünk, tehát hogy igazából... Már rakjuk a dolgokat kronológiai során. Volt valami lövöldözés. Igen. És te mikor haltál meg? A lövöldözésben, vagy utána valamikor egy tök más... A lövöldözésben halt meg. És az információk, vagy amiről most szó van, az mikor szerződött? Az előtt egy negyed órával, ugye körülbelül, mikor oda mentem oda a sárgákhoz, behívtak. Kikről van az info? Az egyik sárgáról lényegében. Tehát érted te is, hogy ez így probléma, hogy megvan az info, te meghaltál, és most ezt az infót akarod nekem elmondani. Sőt, beépülni a sárgákhoz. Ezzel nem, hát ennek az infónak a tudatába. Úgy gondoltam erre az egészre, hogy ha onnan eljövünk, tehát lényegében igazából ott az... Más RP-szerben haltál meg, vagy még ugyanabban? Hát én úgy gondoltam, hogy ez az egész, hogy én munkát kerestem, majd odajöttek a zöldek, ez így... Tehát, hogy én engem ott lelőttek, míg utána elmenekültem, csak megtaláltak, az úgymond félre tehető két külön szálnak szerintem, hogy... Én szerintem nem tudsz két külön szál lenni, mert egyik frakcióhoz se tartozol. Tehát ez a te oldaladról ez egy RP szál szerintem, de javíts ki e felen, ha szerinted nem így van. Hát nem fogok kijavítani egy admint, mert nyilván akkor te gondolod jól. Ja, dehogy is, nem. Nem erről próbálunk rájönni, meg én jelenleg próbálom kibogaszni. Azt nem akarom, hogy itt most ez nem ellened irányul, vagy én nem támadlak téged. Azt akarom, hogyha belekezdünk egy ilyenbe, ez egy komoly dolog, érted? Nem szabad, hogy utána bármilyen támadási felület legyen, hogy de hát te pedig ott meghaltál. Ja, hát figyelj, igazából igazatok van, én úgy gondolom ezt az egészet, most ebbe bele lehet kötni nyilván, hogy oda mentem, majd lőttek kettőt, eljöttünk. Én szerintem ott ez az egész, hogy hát nem tudom, ott egy félig meddig ez az egész, hogy fegyvert vett ki, meg ilyenek, az úgy véget ért, mert eljöttünk onnan. Az, hogy másodjára visszamentünk, egy 10 perc óra között után, az igazából szerintem egy, nem tudom. De ez ugyanaz a bandához mentetek vissza, ugye? Nem, hát a saját házukhoz mentünk vissza, a sárgákhoz. Ugyanúgy a sárgákhoz, igen. Igen, ugye mi visszamentünk, akkor... És azok az emberek lőttek le téged, akik... A zöldek megtámadták a sárgákat, a kollega pedig pont ott volt. A sárgákkal. Látta ezt a... Aha, egészet. Így van. És őt ebbe a bandaháborúba, őt lelőtték a zöldek. Én egyébként átgondoltam, lehet rosszul akkor... Hát igazából de ennek... Ez a sárgákkal neked mióta van RP-d? Nekem azóta volt RP-m, hogy tegnap kiírták, hogy munkást szóval keresnek. Jó, tehát velük... Szerintem ne ez alapján indulj el. Velük emiatt nem szakad meg a kapcsolatod, miért szakadna? Csak még szerintem nem most, majd egy kicsit később próbáld meg ezt a beépülős szitut, meg ilyenek. Szerintem én ezt, ami ebben az RP-ben történt, nem kezelném bizonyítéknak, meg semmi. Hát meg ez így nem is fel valahol. Én elfogadnék egy tanácsot akkor, hogy szerintetek akkor ez nekem így egy RP szál volt, mert akkor... Hát szerintem, ha az én véleményemre vagy kíváncsi, mindenképp.
Én is így gondolom. Pont azért, ha, akkor már nem lenne egy RPC, ha valamelyik bandához tartoznál. Mert akkor külön lehet szedni a dolgokat, de mivel nem tartozol egyikhez se, ezért csak szerintem te vagy, mint te, és neked egy RPC-szálad van a zöldekkel is, és a sárgákkal is, amit éppen ott csináltál, te abban az RPC-szálban ott meghaltál. Uh-huh. És nincsen újraéledési pont, mert nem tartozol hozzájuk. Értem. Nem, hogyha akarsz még ilyeneket csinálni, meg fogod tudni tenni, későbbiekben nem ebben indulnék. Természetesen. Meg hát ugye most is kerestek. Hát most is keresnek, még folyamatosan hívogatnak, csak neked menj, tegyem. Menj velük, ja. Aztán ja. Nem ebből a tegnapiból indulnánk. Innen induljon a rendszer visszaállítási pont. Igen, csak akkor így előről. Elnézést akkor a kellemetlenséget. Nincs baj, hát jobb rosszul azért tettem tisztázni. Össze. Igen. Azért rosszul szóltam. Tettem össze a sztorit akkor. Mert hát most akkor... gondolj bele, hogy ilyen alapon hát a rendőrséghez milyen infók juthatnának el. Értem én. Tehát ennek muszáj egy kicsit ilyen kontrollt adni. Hát kicsit ilyen nagyon erős kontrollt. Tehát ezt mindenki saját maga kontrollálja általában, hogy azért ez így nem jön ki. Értem. De nincsen semmi baj, tehát ne érezd magadat most itt lecseszve, vagy ilyesmi. Csak tisztáztuk. Tisztáztuk a dolgot. Nem vagyok elkeseredve, csak... Csak megyetek a faszomba, az most lelépt. Semmit nem lehet az oda szerve. Elkerültünk egy kellemetlenséget, amit elakulhatott. Így van, egy kellemetlenséget. Igen, ez sokkal komolyabb így is lehetett volna egyébként. Persze. Hát még lehet is. Hát nincs ezzel baj, még lehet is. Nincs vesztve semmi. Csak lehet, hogy ezt mondjuk két hét múlva egy adminváróba beszéltük volna meg. Hát egy adminfogadóba. Hát akkor viszont köszönöm, hogy írtál. Ja. Hát akkor nyomjátok, srácok, akkor így, jó ahogy van. Megbeszéltük ennek. Csak annyi, hogy ezzel tényleg vigyázni kell, mert a sufli tuningosoknak a HQ-jához odahívott a Murphy. Oda lettem hívva, és ugye az előző karakteremmel már egyszer jártam ott. Jó, mindegy, ezt majd később megbeszéljük. Annyi, hogy egyből rám hívták az admint, tehát tényleg vigyázz ezekkel. Na. Oké, nyomjátok. Jó játékos, srác. Csá, köszi. Hello. Rágyújtunk. Hát, menni kéne. Igen, az kántvittelés bűnöző után. Ja, meg majd el kéne menni a kaja beszerzésre. Szép estét, Héden szolgálatba. Szép estét. Ja. Eléggé halk vagy. Elnézést, a frekvencia mi? Ja, és valaki meg tudna dobni egy innivalóval? Persze, mindjárt megyünk, veszünk. 612. Igen, köszönöm. A rádió meg 612. Egy király vagy. Az a mínuszban vagyok a rohadt kártyámon, mert elutaztam 11 000. Rendben, ezt mindjárt megoldjuk. Tiszteletünk. Tényleg, főnök, vele még nem találkozott ő is egy új kolléga. Örülök. Városi József. Főnyomozó. Üdvözlöm, John Hayden. Örülök a találkozásnak. Úgy szint. Segítettél neki felöltözni? Milyen jól néztek ki. Köszönjük. Egységben az erő. Akkor... Uraim, elmegyek, találkozok egy barátommal. Jók legyenek. Melyik kocsi nem kell önöknek? Hát hova megy találkozni egy barátjával, attól függ. Mindjárt megmondom. Munkaügyben találkozik? Nem. Akkor nem teljesen értem a kérdést. Hát én úgy tudom, hogy azt mondták itt, hogy szabad használni őket. Segíts nekem. Tehát természetesen munkaügyben. Mostantól mindenkit beöltöztetünk úgy, mint mi. Bálint! Akkor az egész iroda itt fog kinézni. Igen, tessék. Akkor téves információt adott meg nekem. Ön azt mondta, hogy magáncélre is lehet használni, ha úgy van. Még hát az úgy magáncélre, hogy szabad időbe, de nem... Bocsánat, nem figyeltem. Tehát ha nyomoz éppen egyedül, igen, ügyi. Ja. Erre próbáltam kiukadni. Nincs saját járműve? Hát itt nincs az a baj.
Szerintem hát úgy közben szerintem el tudjuk vinni a garázsra. Igen, akkor, igen. Jó, azt megköszönöm. Akkor maga most jön? Már értem. Persze, hogy megyek. Egy pillanat. Hagyjatok. Az én gyászomja halok. Üljön csak előre, üljön csak előre. Köszönöm. Na elindultam, barát, mindjárt ott leszek. Oké, oké. Van beszéd, ezt letettem. Megkérdezhetem, hogy ma meddig lesz az úr? Carlos. Ja, én? Igen, hát igen. Hát 9-10-ig, mint tegnap is. Remélem. Majd előtte kéne egy elérhetőséget cserélni. Rendben van. Fontos lenne majd. Köszönöm szépen. Na, jó, mindenképpen majd telefonáljon. Viszontlátásra. Viszontlátásra. Kedvesen, ha szüksége van. Rendben van. Rádió tudja. Cumi, merre mentek? Nem tudtuk eldob pénzébe? Lefoglalt az garázsó. Ja, jön. Bálint, írja már nekem, Cumi, mert el fogom felejteni. Szia. Rendben. Mi a helyzet? Hogy becsúszott? Na jó, jó. Üdvözlet. Nem csú... Na... Jó, rossz a zsanértem, megoldottam. Be kell olajozni. Ne, hozzátok be szófutba, megoldjuk majd. Rendben. Szabadon foglak. Jó van. Ez mi a helyzet? Beszéljetek valamit, amíg odaír. Hát semmi különös. Minden rendben van. Dolgozgatunk. Na, jó van. Ez miben dolgozgattam? Hát enyém a nyomozóiroda. Van nyomozóiroda? Igen. Ez itt jobbra. Ha, akkor igazából ide is jöttetek amúgy? Hát nem. Ja, mind, ezért köszi a fuvar, gyűvök valamiből? Ahogyis, vigyázz magadra. Jó van, mert vatikáni valótát tudtam volna csak a csubi. Hello. Jó, tényleg az SMS. Honnan van vatikáni valótája? Nem tudom. Nem is hallottam meg róla. Na mindegy, majd visszatérünk rá. De tudja mi az? A vatikáni valóta? Igen. Gondolom vatikáni valóta. Hát nem. Isten fizesse meg. Ja, olyan, mint az euró, meg a... Nem. El most mondom. Isten fizesse meg. Ja. Lehet, igaz. Na jó, ha mindenki vegyen magához, amire szüksége van, többet nem állunk meg boltba. Nem. Most mi a fasz van? Azt hiszem, belakom a szelektív fulladék gyűjtőbe. Meg vagyunk! Egy pillanat, még egy kis üdítőt veszek, mert aztán majd mindenki éleképpen... Tiszteletem, uraim! Tiszteletünk! Mindenféleképpen el kell menni majd egy étterembe. Rendben van. Ez úgy igaz, mert ez a bolt olyan drága, de semmi nincs benne. Na, persze. Ennyi pénzből már felpakoltam volna a raktára. Amúgy én gondolkodtam rajta, hogy... Az egyik ételemből rendelek egy pár adag valamit, és beteszem oda a frigiderbe, mi szólnak hozzá, hogy bent legyen. Igen, ezt fogjuk csinálni. Ezt fogjuk majd, csak találni ezt kell szoktuk. Majd egy ételmet, amennyit van. Jaj, értem.
meg akik képesek ekkori adagot kiszállítani. Igen, igen. A legutóbb ugye mi oldottuk meg, de meg kell kérdezni majd. De felhívhatom az olasz éttermes egy alkalmazottat, hát ha tud segíteni ebbe. Szerintem nem ide kéne jönni. Van, valóban nem. Mondjuk megkérdezni megkérdezhetjük. Mit csinálunk itt? Mindjárt jövök. Tessék. Az egy híradós autó? Tiszteletem, József! Jó napot kívánok! Szép napot! Mi a megtehetném esetleg, hogy megnézném, hogy milyen emberek jönnek ki a boltból? Hát nézzet, hogy... A ruházatuk érdekelne. Jó, rendben. Akkor addig oda mennék a túlsztárgyaló autó mögé. Menjen, József! Köszönöm! A kollégák is bejöhetnek? Több szem többet lehet, de akkor menjenek. Köszönöm! Gyertek a túlsztárgyaló autó mögé! Megyünk! Nézzétek, hogy esetleg hasonlít a kép bármelyik elkövetőre. Ott látok egy kék sapkát. Az ott nem egy kék sapkás volt? De azt hiszem, meg vagyunk. Szerintem azt tudjuk az is volt, akkor, hogy ki volt. Az volt. Megnyom. Mindenképp szólom a kollégáinak, hogy az eddig elkövetélni feltétlenül van egy fegyver. Jó, rendben, ezt már szólt a kollégám az előbb a rádión. Köszönjük igen szépen az információt. Mi köszönjük, barátaim. Viszlátás. Jó napot kívánok, rendőr urak! Orbán Béla vagyok, a Best News-tól. A Best News-tól vagyok. Valami segíthetek? Hát szeretném megkérdezni, mi történt itt a benzinkutnál? Igen, el is mondom. Egy rablás történt, amire jó magam és kollégáim figyeltünk fel. Azon értesítettük a hatóságokat, a kollégák kiérkezéséig biztosítottuk a területet. Jó magam, illetve két kollégámmal megfékeztük a bűnözőket, és kimenekítettük a túszokat. És hány túsz volt? Négy túsz volt. Négy darab túsz volt? Igen. És abból férfiak, nők, szegyesen? Gyerekek is, igen. Gyerekek is voltak? Igen. Úristen! Jó, hát nagyon szépen köszönöm ezt az információt. Nagyon szívesen, városi nyomozóiroda, ott segít, ahol tud. Jó, nagyon szépen köszönöm. Viszontlátásra. Viszontlátás. Na, híresek lettünk. Ezt így kell, főnök. Kíváncsi vagyok, mikor adják le. Ja, nem hiszem, hogy annyira sokára. Nem is láttam még kiradós autót. Pénysa. A szeges dótra vigyázzanak, bele ne lépjenek. Igen, mert aztán rád lesz a cipőnk. Akkor lehet venni új cipőt, meg új lábat. Jó, te híradós autós, most már látom.
Igen, igen, arról beszéltem. Én sosem láttam itt. Csináltam rosszul a telefonom, egy képernyő fotót, mielőtt még elkavarodik az a port. Ja, tényleg jó, hogy mondja, én is csinálok. Hát akkor ezt megoldottuk. Ki ez a kék sapkás? Igen, a Twitterre töltött fel egy fényképet, ahogy egy úszival pózol. Ja, és akkor ő is az. Az egy nagyon jó kérdés, hogy mit csinált ott a trombitás? Lehet, hogy túsz volt? Az ő volt. Hát nagyon, nagyon ismerős volt. Lehet, hogy nem, de szerintem igen. Lehet, hogy nem. Az a testalkat, meg az a ruházat olyan nagyon érdekes volt. Akkor ha felveszek egy ruhát, akkor én vagyok az? Hát... nem állítottam ezt. De akár lehetnék. Van egy nagyon fontos ügy. Nagyon fontos ügy? Igen. Mi történt? Isaac megbízott minket, hogy figyeljük meg a Katalinát, hogy megcsalja-e. Nem is tudtam, hogy együk vannak. Igen, a mennyasszonya. Nem is tudtam róla. Hát... tud még meglepetéseket okozni. Tegnap a Ferencnek adtam egy ügyet, mert azt mondta, hogy egyedül szeretné csinálni. Odaadtam neki, azzal az egy feltétellel, hogyha mostantól ír jelentést. Láttad, milyen jó jelentést írt? De igen, igen. Hát abban egy... hibát nem találtam benne. Én sem. Azt valójában egyébként mi szántuk egy visznek. Vettem. Hogy annyit írtunk oda. Hát sikerült, megvicceltetek. Csípi, köszönöm szépen, ez ötödik hónap volt. Azt akartuk hogyha megkérdezi tőle, akkor mondhatja azt, hogy... hát már haladok vele. Nincs senki. Nincsen. Akkor miért van nyitva? Nem tudom. Isaac azt mondta, hogy itt dolgozik, bemegyünk és eszünk valamit. Remélem. Remélem. Jöjjünk, kolléga. Köszi szépen még egyszer Csimpi az ötödiket. Nem hiszem, hogy egyébként nyitva van, mert felhívtam az egyik itt dolgozót és nem vette fel. De egy ideje már nem elérhető. Lehet, hogy másik előfizetése van.
Lehet, mint lehet. Ezt csinálják, lejár a hűségidő, aztán váltanak valami olcsóbbra. Lehet, hogy van benne valami. Szállító kamion? Biztos, hogy szállít, meg az is biztos, hogy be. Én csak azt hittem, hogy ott fog megállni az étteremnél. Tanult parkolni. Kapásból elfoglalt két helyet. Na. Egy informátorom se elérhető. Emlékszel még mikor vettük a kábítószert? Igen. Megvan még a rendszám is. Felírtam magamnak. Pillanat. Itt van, Pézó 99, és fegyvereik is voltak. Igen. Vajon itt voltak, nem? Azt hiszem, igen. Azt hiszem, végig ez az utcán. És itt végigmenni még, és a... Ott látja azt a szétvert buszt? Igen. Azt hiszem, itt volt a... Igen. Hát ilyen bázis feléjük. Hozd meg a rendszámokat! Ja. De így! Elmegyünk majd mellett és jegyezzétek meg! Aztán éjjelkom fenn! Rendben! Figyelj ide! Hayden, de a Ferrari-ét nézed! Én megpróbálom a középsőjét, és mérete pedig a sárgáért! Mit mondod? Te nézed a sárga kocsi rendszámát. Rendben, de még mindig Bálint vagyok. Azt mondtam. Nem, Bélát mondott. Bélát? Esküszöm. Lehet. De, én nem úgy hallom, nem tudom, biztos. Na, megyünk. Sárga kocsit lefotóztam. Középső is megvan. És tolathat ki. Még mehet. Oké. Okay. Jó, és megvan mind a három. Mehetünk. Mi lenne, ha egy kicsit maradnánk? Maradhatunk. Valahol kicsit rejtsd az autót. Hát itt ne itt. Vagyok itt. Kolléga?
Jó, kiveszitek egy helyet. Itt kápa. Bejutottunk a tetőre. Hozzátok le a házat is, ahol állnak. Én nem látok senkit. Már jutottam az autó, arra az autók állnak? Igen. Jó, értem. Már is. Rendben, gyertek! Megyünk. Már azt hittem előtt. Ahogy is.
Az új kollégánál van fegyver? Kéne lennie. Persze. Lányban. János vezetje körbe, úgyhogy biztos. Biztos, hogy biztonságos megállni itt? Hát nem, nem biztos. Hát ha elkapjuk, ahogy jön hozzájuk valaki. Hát lehet, hogy jobb lett volna a tetőkön maradni. Hát furcsa, nem, hogy ennyire üres. Pedig állnak itt autók. Minden bizonnyal bent vannak. Hát valószínűleg igen. Tessék? Mondom, ezeket néztük ott a... az jó nem? Kiket? Hogy érted? Ezek a sárkúvások, akik itt szalaggálnak. Hol szalaggálnak? Ott voltak mellettünk, nem láttam? Nem. Kik? Én nem láttam senkit. Sárkúvás, ott futottak. Én nem láttam. Ha menjünk vissza. Ezt viszont lehet oda, megkövessük. Mi a lány száma? Kicsit próbálj meg közelebb kerülni, lefotózom. Egyenesen. És hát ott van. Fotózni. Szia, Nati! Most oké, egyenesen menjünk. Nem, ez a baj, hátul van a rendszám. Megint kéne jutnunk. Megvagyok. Belő után, álmosan. Figyelj, lehet, hogy mennek ők is oda. Még csak hátul menjen el a zsákutcákon, ne menjünk, vagy a hátsó utcákon, ne menjünk, vagy a fonk. Ott van, igen. Menjünk vissza oda, abba a sikátorba, ahol voltunk. Rendben. Én le tudom fotózni.
Nem látok senkit. Emme. Minden tisztra? Igen. Amen. Átmegyek. Én se. Megpróbálok közelebb jutni. Ah, nagyon megijesztettél. Szia, Alek! Bárki lát bárkit? Megvan! Megvan, Pesso 03! Van róla fénykép, sikerült? Igen! Jó, akkor menjünk innen. Igen. Sikeres akció. Szép volt, főnök. Kemenni egy többje, mi van, a fegyverünk is van. Biztosan van. Most elő is vennék. És arról akar fényképet csinálni? Igen. Mi lenne, ha... Leparkolna mondjuk ott, mondjuk ott. Mi lenne, ha csak így állnál a tetet, és néznéd. Hát az így elég feltűnő. Ja, hát igen, igen. Szerintem bepeljünk a környezetbe. Hát, szerintem ezt az autót el kell rejteni. Eléggé feltűnő, hogy itt állunk. Milyen, hogyha ide bemennék mögöttünk, amik vannak állat föl a tetőről, azt távcsővel néznék. Tényleg a távcső. Kell távcső. Van az irodában, ugye? Igen, van egy csomó még. Majd pont az ilyen esetekre fölpakolta János. Mondjuk nem vagyunk messze. Hát nem, szerencsére. Szevasz, Márki Líz! Hozok ki, hagyja csak. Kollégánál van? Persze, neki persze. Van, igen, csak nekem hoz. Meg hoz nekem egy tárat is. Nem. De hova tűnnek mindig a tárai? Tessék? Mondom, mindig eltűnnek magának a tárai, pedig nem is lövöldözik. Hát nem tűnik el. Még azóta nem tárasztam. Jó, akkor egy tár, meg egy távcső.
felkelt a Speedy? Hát épp időbe. Jó reggelt! Hát, jó reggelt! De csak? Igen. Ezt dob be! Ja, hozzám vágta. Kicsit elhajolt a dobás. Itt ezt. Most... Most igen kell. Megyünk. Megyünk, sűrjöttünk el. Ja, menjünk, megiszom. Mostanában elég lassan hat. Igen. De hatni fog. Lehet, hogy immun is lett le. Lehet. Keményebb dolgok kellene. Hát ő... Vagy csak kiégett a szervezete. Mivel megyünk? Ezzel. Jó. Találkoztál már a kollégával? Jajtő valaki. Igen. Találkoztál már a kollégával, nem? Persze. Igen, még az interjún is ott volt. Ja, igen. De nem szabad főnök. Az elszállva van a tartó. Micsoda? De tényleg. Túl szállt? Most száll ki. Úristen. Na, kezd hatni. Igen. Már nagyon régen éreztem ezt az erést. Jól van, akkor... Nem. Kicsit beavatlak, megfigyelünk sárgákat. Hát nem tudom, hogy sárga ruhájuk. A sárga ruhájuk és főnök. Hát amikor vettük tőlük a cuccok, az volt. Nem a vág. Azok mondjuk az egyik olyan autó volt, ami ott állt. Bekésztük. Most mennek el. Álltok meg a pingok, figyelj! Elállt gyorsan az előfegyi fegyvert. Mindenki kapjon előfegyvert most. Rendben van, hogy ne előkap. Csak önvédelemre használjuk, ne felejtsétek! Persze. Ezek jönnek utárunk. Gondolod? De nem gondolom, nem tudom. Jönnek. Álljunk meg, nézzük, hogy mit akarnak. Hát szerintem mit akarnak, fegyver fognak ránk, azt nekünk annyi. De mi többen vagyunk, és mindegyikünk a fegyvere. Honnan tudod, hogy nem négyen ülnek benne. De mondjuk ez is igaz. Visszafordultak. Megfordultak, igen. És tápa. Lehet, hogy egy kicsit lebuktunk. De a képek elkészültek, szóval. Igen, a lényeg megvan. Itt is itt vannak. Igen. Nem az autó jött utánunk? De. Igen. Valószínűleg bementek lőni. Gabi, köszönöm szépen! Hát szerencsére nem mentettek. A 11. hónapot, szevasz! Köszönöm szépen! De még így is hiányzik kettő autó. Igen, ők még lehet, hogy ott vannak. Ezek szerint igen. Egy a fekete Ferrari, meg a fehér. Igen, meg ez a fehér kis vagon. Vagy mi az Isten. Rendben, ér fel, hogy járnak lőni. Tehát valószínűleg fegyverengedéllyel rendelkeznek.
Leírtam. Blankban. Még ott vannak. Ott mintha lenne egy harmadik autó. Igen? Igen, igen. Lehet, hogy nem láttam jól, de... Ja, nem, menjünk be. Nem. Miért, hogy menjünk be? Hova? Ez is ilyen sárka gyötyáz van azon az autón, nem? A Ferrari. Hát a házba menjünk be, nem? Hogy miért menjünk... Miért menjünk be a házba? Normális vagy. Ha normális vagy, ott helyben agyon lőnek. Azt mondjuk, eltévedtük. Ez igazolványjal a nyakunkban, meg inkbe, meg mindenbe, és csak így besétálunk, hát amúgy mi újságban tudjuk, hol vagyunk. Már felfegyverkezve, sokkolóval, meg rendőrség által biztosított fegyverekkel besétálunk. Hát amúgy mi újság, csak jöttünk körülnézni, mert nem tudjuk, hol vagyunk, hogy feltérképezzük a lakásokat is. Ezt így gondoltad? Igen. De nem csak pizzát dobálni. Hát remélem. Rendben, ahogy elmennek... Itt ki akar nyirakni minket? Be fogunk menni és megkérdezzük majd a nevüket. Hölgyelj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 
Mi az Isten vadért? És senki nem tud vezetni komolyan. Aki gyors, az gyanús. Aki pedig ennyire gyors, az... az elhagy minket. Visszamegyünk a pítlázóba. Megnézzük, hogy a Katalina dolgozik-e már. Vagy itt van vannak? Mit gondoltok? Ne. Megpróbálom megint felhívni a Gabrielt. Opa, helyen. Úristen. Kiment az energia itt a hatása. Van még nálam, majd adok nekem. Ja, rendben. Ja, nálam is van egy, ezt megiszom. De az nem a kollégánk volt. Hol? Kicsoda. Aki itt elment autóval? Itt a kis sétál. Itt sétál? Hol? A oldal. Mi a bal oldal? Nem hiszem. A papesz. Mindjárt fölhívom, álljunk meg. Mindjárt fölhívom, nézzék, de hogy egy... miért hogy nem megyünk oda? Hát várjál, lehet, hogy nem ő az. Hol van a telefonszáma? Bálint? Igen? Figyelj már! Szemet szúrtatok nekik. Csak mondom. Igen? Igen. Miért nem szóltál nekünk, hogy ott vagy? Mert nem tudtam én se. Fölajánlották. Én se tudtam, hogy mit akarnak. A garázs felé megyek, most állok ki amúgy a motorommal. Na csak azt mondom, szemet szúrtatok. Bár a mindenki... életbe, azonnal várok az irodába majd, ha nem vagy veszélybe. Menjünk. Most meglepődtem. Hát nem igen. Te bolond vagy? Te meg faszopó! Te meg bolond vagy? A szembesában megy, azt még ő van fölháborod. Hát persze. Hát vigyük már be, van két órán. Itt vannak. Biztos ideg vagyok. Normális szerintetek elmegyünk. És úgy után. Gondolja, szerintem ezek utánunk jönnek. Jönnek utánunk. Nem hiszem el.
Kettedi is. Na menjünk azért odafele. Forduljunk le majd itt jobbra. Előveszem a pisztolyon. Nem utánunk. Most mehetünk vissza a lőtérre. Hogy került oda? Azt nagyon meglepődtem. Halló? Igen, hallak. Azt mondja, hogy sürgősen váltsunk autót. Kisába. Rendben. Amennyire tud siess. Ezek kapnak nekünk végül. Könnyek, menjünk be azonnal az irodába, kocsit kell váltanunk. És nem, valaki... Nem. És valaki nagyon érdekes ember jön mögöttünk. Ja nem, jó, másik nem mondják. Na, nagyon paranoiás lettél, Bári. Ők voltak azok, mert két ok egymást után ment, hogy kurva lábbal jó állt. Ezek akkor most haragszanak ránk? Hát biztos kíváncsiak, hogy miért követtük őket. Nem csináltunk semmit. Hát csak, hogy nem csináltunk semmit. De azért neked is feltűnő lenne, hogyha követnének téged az utcán, nem? Persze. Színes autónk is. Ne, az a baj, mindegyik szürke. A sötétített ablakosak. Az mondjuk tényleg egy előn lenne. Egy micsoda? Előn. El sem felállt. Igen. Persze, tök jó lenne egyből előnek minket, mert azt hiszik gangsterek vagyunk. Hát igen, nem remélem valami előnyös. Kivette a kulcsot fönnök? Igen. Jaj. Jó napot kívánok! Jó napot! Ciao! Jó napot! Elvileg átment, tudom. Ah, szuper! Úristen! Mi történt itt? itt az FBI vagy? Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Leülök oda a sarokba addig. Rendben. Városi József nyomozó vagyok. Á, majdnem eltaláltam, jó napot kívánok! Közel volt, igen. Kérdésem lenne. Tessék, parancs! Egy pár perce kiment innen a lőtérről, pár sárga metes úr. Igen? Esetleg meg tudnám mondani, miért voltak itt? Hát vásároltak. Értem, esetleg emlékszik a nevükre valamelyiknek? Nem, sajnos. És arra nem. Esetleg emlékszik, hogy miket vettek? Pisztolylőszert vettek, igen. Fegyverengedélyt mutattak, de most meg nem jegyeztem, hogy mi volt a neve. Értem, nagy mennyiségben vettek? Hát a szokásos mennyiség, az a 49 darab. 49 doboz? Fejenként vagy? Ne, összesen. De amúgy max annyi a fejenként. Ez egy átlagos mennyiség? Hát az a maximum, amit tudnak venni, igen. Az igen. Azt fölött jelenteni kell a rendőrségnek. Uh,
Annyira nem furcsa egyébként, én 30-at tartok otthon. Akkor összesen vettek annyit? Rendben. Nagyon szépen köszönöm, viszont látok. Igazán nézni, hogy mit látok. Őket, megtenné, hogy leírja a nevét. Felírom az igazolvány számának a sorozat számát, jó? Tökéletes. És azt most jó megmondtam. Igen. A személy igazolványnak a sorozat számát. Nekem még egy kérdésem lenne, uram. Mondta, hogy a szokásos. Ezek milyen sűrűn szoktak bejárni felőszemben? Hát, nagyon ritkán amúgy. De aki jön, az általában elviszi így ennyit, és akkor egy jó darab. És szabad tudni, hogy hányan voltak az előtt? Azt hiszem, hogy négyet. Köszönöm szépen. Kint nem tudom, hogy tartózkodott-e még, de azt hiszem, hogy itt bent négyen voltak. Köszönjük szépen. Szép napot, viszlát. Önöknek is viszlát. Viszlát. Köszönjük szépen, Viter. Várjunk fönnök, hogy itt legyenek. Ki még elsőt. Azok már rég elmentek. Elmegyünk a kórházba a jelentésén. Milyen jelentés? Milyen jelentés? Hát a pontolás eredmény. Itt van nála. Megvan már. Meg a Bálinnál is. Ugye bele is raktam a jelentésbe. És mi van rajta? Fejből nem tudom, megnézem. Hagyja csak, megnézem. Akkor jó. Megnézem a sima orvosi leletet, abban rövidebben el van írva. Ez az autó volt az egyik, igen. Az egyik lámpa nem felállítható. Nem, akkor a patológiában lesz benne. Megvan esetleg a telefonszáma a doktor nőnek? Igen. Ferencnek megvan. A közvetlen halálok az hátsó fali szívinfarktus. Szívinfarktus? Igen, igen. Halálra ijesztette a gyilkos. Így van. Halló? Felhívjam a doktor nőt fel. Rendben, mindjárt megyünk. Bent van a papesz az irodánál. Mindjárt megyünk. Szia! Önök felhívjam a doktornőt esetleg. Most ne. Gyere, még van más dolgunk. Nem hiszem el! A kolléga nem jön? Üdv! Nem látok az idegtől! Én se ne aggódjon, bakker!
Ezt mégis hogy gondolta? Hirtelen nem tudtam mást mondani főnök. Felajánlották, hogy akkor... Jó srác vagyok is, hogy akkor... Meg ilyenek. Hát mondom... Ahogy gondolják. Bakker. Tegnap és szólni se tudott volna? Meg nem, hát én nem tudtam, esküszöm. Nem tudtam. Körbeálltak ott, bukfenceztek fegyverőt a kivcseszett kommandósok. De ez tele van dezertékülel egyébként az összes ember. Meg tegnap autót is loptak. Szóval... Ja. Ezt felírom. Elfogja, hogy mi történt volna, ha esetleg kialakul egy tűzharc. Én nem higgyel, hogy én... Volt egyszer egy most, az előbb még egy... magát is lelőttük volna. Tudom, bakker. Ahol tudtam, a háttérbe maradtam, tudom milyen helyzet ez. Nem tudtam mást mondani főnek. Ha azt mondom, hogy nem, akkor mi van ott helyben lelőnek? Nem azzal van a baj, hogy nemet mondott, vagy hogy igent mondott. Hanem egy rohadt 10 másodpercen nem volt, hogy írod egy üzenetet? Higgyel, amint tudtam, ugye egyből hívtam magukat, amikor muszáj volt. Nem, nem hívott minket, mi találtuk meg magát. Ez is igaz. Ez valóban így van. Na jó, mondjuk ez valóban így volt. Az időrendi sorrendek sosem mennek. Hát igen, ez feltűnt. Francba, bakker. Higgyék el, én sem ezt akartam egyébként. Azt tudom, erre szintisztán emlékszek, tegnap este, mielőtt lefeküdtem, megkértek, hogy sofőrködjek nekik. Nem is tegnap este, És miért kellett volna sofőrködni? Mert ők valami autókat lopdostak. Én nem voltam ott, én csak akkor mentem oda, amikor eladták a kocsikat, bakker. Ezt tudom. Azt tudom még, hogy tele van fegyverekkel az egész csapat. Ez így nem fog jól kinézni a jelentésbe. Meg szólok előre. Nem tudom, én se szeretném ezt az egészet. Segítsenek kitalálni, mi legyen. Mert ott, hogyha azt mondtam, hogy nem, nincs kedvem, akkor ott helyben előtták van, hogy akkor túl sokat tudom. Még mindig nem érti, hogy mi a probléma. Hát tényleg nem. Az a probléma, hogy nem tudtuk, hogy ott van. Csak annyit mondott, hogy csak annyiról volt szó, hogy elvihetél a céges autót, mert kell valamire. Nem mondtam, hogy el kell menjek egy barátomhoz. Hát igen, a barát alatt nem arról volt szó, hogy egy ellenséges bandába. Én se ezt terveztem. Mi az a barátja, oda valósi? Igen, igen. Akkor már akkor tudta, hogy hova megy. Hát azt tudtam, hogy és hova megyek. És egy gyomozó autóval ment volna oda? Azt nem, hogy oda, uram. Most azonnal tegye le azt a nyelvét a nyakából az asztalomra. Most viccel, ugye? Nem. Nem viccelek. Hát de, uram. Én meg tudom mondani nekik, hogy nem megy. Nem az a probléma. Elmondom még egyszer. Nem az a probléma, hogy ott volt. Hanem az, hogy hanem, nem hogy mondta nem nekünk. Én el tudja képzelni, mi történik, ha egy tűzharc van. Mi meg nagyon lőjük a saját kollégánkat, mert nem tudjuk, hogy ott van. Azért még minket is elővesznek. Uraim, én nem voltam vele tisztában, hogy mit szeretnének, tudom. Írhattam volna, elfelejtettem. Elfelejtett szólni, hogy egy kábítószeresek közé, fegyverkereskedők közé megy. Uram, én annyival voltam tisztában, hogy dolgozni kell, aztán kellett nekik alapanyag, és adtak volna autót, mint tegnap. Én nem voltam vele tisztában, hogy mit szeretnének. Értem a problémát, tisztában vagyok vele, hogy elcsesztem. Eddig, mikor a múltamban még nem volt jelentési kötelezettségem,
sajnos senkinek, szóval ezen a téren még nagyon nem tapasztalt. Van magában a fegyver? Van, uram. Milyen? Egy Beretta. Ezt a tárolónkból vette ki? Nem, uram. Most tényleg nem, ugye nem akarnak ez miatt eltávolítani. Ez már nem az én hatásköröm. Itt van a helyemre. Én szeretném, hogyha segítenének, akkor... Mit tenne a helyemre? Hát... Mivel mindenki ugye fejlődőképes ember, szerintem én... Ez elég lecseszés így elsőre. Tanultam belőle. Legközelebb, hogyha ilyen van, egyből szólok. Ha lesz rá még alkalma. Igazán nem látom semmi értelmét ennek a önbíráskodásnak. Nem volt szándékomban, én hogyha szeretnék, most fölhívom, hogy nem megy, tényleg. Csak hogyha ott megmondom nekik, akkor gyanús lett volna. Szóval nem az a baj, hogy ott értem, volt. Értem, vagy hogy ment, értem. Vagy hogy nem ment. Nem érti? De értem, hogy nem szóltam. Értem. Most akkor jól figyeljen rám. Igen, uram. Nem szoktam második esélyt adni, de most kap. Innentől kezdve azt is tudni akarom, ha szalni megy, és nem az irodában végzi el. Rendben. Majdnem börtönbe juttatott mindenkit, normális? Hogy juthatott eszébe ilyen felelőtlenség? Hogy tudott volna ezzel elszámolni bárki? És még akkor nem csak minket, még magát is lecsukták volna. Mindannyiunkat. Az egész kurva irodára nagy lakat került volna. És miért? Hallgatom, miért? Mert nem szóltam. És miért nem szólt? Mert elfelejtettem rá. Nem volt a fejemben. És miért nem éreztél akkor, amikor már mondta, hogy megy a barátjához? Nem fél az eszembe, hogy hogy gondolhatta ez komolyan, hogy fogja magát és önkényesen beépül egy drogkereskedő hálózatba. Úgy, hogy mi meg őket figyeljük meg, pont! Hajszálló múlott, hogy ne lőjük le magát! Vagy hogy minket ne lőjenek le maga, meg végignézte volna! Mit csinált volna? Mit csinált volna, ha ránk lőnek? Hallgatom! Ha magukra lőnek? Nincs más választásom, hogyha főleg az igazgató van veszélyben, akkor nem kockáztatnám. Mivel különb az én életem, mint az övé, vagy mint az övé? A munkám. Illetve a... És a munkája fontosabb, mint más embereik élete? Nem, uram, hogyha magukra lőnek, akkor maga az egész iroda számomra fontosabb lenne, mint egy számomra se kedves beépülés, nevezzük így, bár inkább beépítés lett volt. Ha szeretnék egyébként, én önként megmondom nekik, hogy én nem szeretnék belefolyni. De ott helyszínen ez volt a legreálisabb. Ezt meg az lett volna. Ezt komolyan mondom, nem hiszem el, hogy megint itt tartunk. Megint itt tartunk, hogy megmondja nekik, hogy nem akar beépülni. Érti, hogy mi a probléma? Érti? Értem. Érti? Akkor miért tartunk még mindig itt, hogy megmondja nekik, hogy nem akar beépülni? Miért tartunk itt? Néha úgy veszem, hogy hát nem tudom, hogy probléma, hogy most, hogyha ők maguk megfigyelik őket, akkor nem értem. Mit nem ért? Hát, hogy probléma, hogy akkor, mondom, bevettek a csapatba, mert tényleg én néha így érzem. Milyen csapatba? Hát a sárgák, uram. Vagy? Tessék,
Hogy bevették magát a csapatba? Igen, megbíznak benne. Fogjál meg, Pálint. Fogjál meg. Ne csináljon semmit, amit később megbánhat. Egy pillanat. Könyök. Ne csináljunk semmilyen hamarkodottat. Le kell ülnem. Egyen egy ilyet, főnök. Jobb lesz minden. Köszönöm. Nincs mit. Nekem már nem is hozta. De neked is kell. Hát szerinted? Tessék. Szerinted miért üzente? Köszönöm. De hát... Nincs mit. Mi a terv? Hogyha bevették magát a csapatba. Elmegy velük nabolgatni, pénygyilkososkodni, vagy mi? Nem, az a tervem, amit önök mondanak. Én ugye abban a helyzetben ők konkrétan... De mit csinál, ha egy lövöldözés bekeveredik? Lehetőleg... Kinyújtja az ujját és piu-piu? Vagy mi? Pillanat. Nem, uram. Most az fog következni, amit maguk mondanak. Majd így megy körbe, így végig megy körbe. Én mindenre vevő vagyok, de higgyék el, hogy így majd lövöldözik ujja. Elég lesz, Pálint. Természetesen nem. Tehát, hogy... Cukorra van szükségem. Egye meg, amit adtam. Megeszem. Rendben. Az a baj, uram, hogy mondja. Nézzel szét a kollégáik között. Nézze meg őket. Igen. Tudja, mi a különbség köztük és maga között? Igen. Kor? Nem a kor. Nem tudom. Elmondom, hogy mi a különbség. Ők képesek önálló munkavégzésre. Tudják, hogy mikor mit kell cselekedniük. Maga most elindult egy úton, egy olyan úton, amit nekünk nem mondott, hogy el fog indulni rajta, hogy ott mondhatta volna, és ez az út ez veszélyes is, és most tőlünk várja a megoldást, hogy hogyan tovább. Ugye jól értem? Én a további utasítást várom, uram. Mint mondtam, abban a helyzetben nem volt nagyon mást, mit tenni. Milyen további utasítást lavál? Volt bármilyen utasítás? Kapott előtte? Nem, én most várom. Akkor hogy lát további utasítás? Semmi utasítása nem volt senkinek maga felé. Főleg az nem, hogy épüljön be a bűnszervezetbe, amit éppen megfigyelünk. És majd észrevesszük magát megfigyelés közben, hogy jé, az ott nem a kollégánk. Mit gondol? De végül is, egy órája se ismerem magát. Simán hihetném, hogy ide van beépülve, nem? Nem, uram, nem vagyok ide beépülve. Miért ne hihetném? Mi a különbség? Hát... És igazából az idősorrend, hogy... Régebb óta vagyok itt, mint a mióta azok társaságában. Hát, ezt bárki mondhatja. Higgy el, uram. És maga szerint mi lenne? Mi lenne a további utasítás, ami a legjobb lenne? Maguk figyelik őket? Igen, figyeljük őket. Hát,
Már egy ideje figyeljük őket. Szóval hallgatom, mi lenne maga szerint a legjobb utasítás a továbbiakban? Hát... Ez van még egy ilyen nyugtató szereted? Kettő lehetőségünk. Hozok valamit. Köszönöm. Jézusom. Kettő lehetőségünk van most, uraim. Vagy élek az ajánlatukkal, ami egyébként számomra nem kedves, ezért is mondtam, hogy bármit mondanak, én megteszem. Vagy pedig nem élem. Szóval az első, vagy élek az ajánlatukkal, és ezt ki tudjuk használni. Vagy pedig megmondom nekik, hogy szívműtétem lesz. Én nem a fentálló lehetőségeket kérdeztem, hanem az, hogy maga szerint mi lenne a legészszerűbb utasítás. Hát, hogyha maguk már rájuk figyelnek, akkor a legészszerűbb az az, hogyha maguk figyelnek rájuk, mert maguké akkor az ügy. Ide teszek valamit az asztalra. Mi az, hogy a miénk az ügy? És a maga hol van, ha nem itt? Hát, uram, értse jól, hogy úgymond önneki maga a megfigyelési ügy, tehát hogy önök figyelik meg őket. Önök vezetik az ügyet, én ebben nem akarok belefoglalni. Kik van a városi nyomozó iroda és maga? Nem, uram, a városi nyomozó irodán belül például maga, aki mondjuk vezeti a maga az nyomozást, érti? Mint mondtam, az én embereim. Hello, van valaki a rádión? Üdvözlet, egy pillanat, most ez fontos. Szólok, hogyha mondhatod, azig rádiócsendet kérek. Szóval, mint mondtam, az én embereim tudnak önállóan gondolkozni, meg tudják tervezni a következő lépéseiket, és tudják, hogy mikor, mi a legjobb, amit tehetnek. Ezért én nem mondom meg soha egyiknek se, hogy mit kell csinálnia. Ellenben maga, az egyórás nyomozónk már beépült az egyik bűnszervezetbe. Emlékszik, mikor felvettem? Emlékszik, mikor felvettem tegnap? Ebben a szent irodában álltunk. És én azzal, hogy én magát felvettem, én azzal nem csak egy munkahelyet adtam magának, én ezzel bizalmat adtam magának is, és ön is a bizalmát mutatta felém. Ezek után így megbízhatok magában? Ez nagyon szép beszéd volt, Bálé. Természetesen, uram. Én nem szeretnék olyat, ami önöknek rossz. Hát remélem, hogy nem szeretne olyat, ami nekünk rossz. Tényleg nem. Az a probléma, hogy értem mindegyik problémányokat, hogy nem szóltam és beépültem. Nem állt szándékomban beépülni. Igazából nem szeretnék. Nem állt szándékában beépülni? Nem állt szándékomban, csak az a helyzet, hogy... Ez olyan, mint a megcsalás, ugye, amikor azt mondják, véletlen volt. Ment be a szennyessel, elesett és beleesett egy faszba. De nem szándékolt megcsalni. Csak akkor nem vették körbe még hárman fegyverekkel. Ha azt mondom, hogy nem, magának kényszerítették? Nem kényszerítettek, csak képzeltem. Akkor van még kérdés? Képzelem, hogy mi lett volna, ha nemet mondok, és elmegyek onnan. Mert így utólag megtudtam, hogy azért hívtak oda. De mi lett volna? Ebből utána szól nekünk. Oda tudtunk volna menni mi, a rendőrség. Nem pedig a télen találjuk meg, ahogy szalad abba a hülyesága mezbe. Mit gondol, mi lett volna? Mikor? Hogyha szóltam volna. Igen. Valószínűleg tudtak volna rólam, tudtak volna utasítást adni. És nem lennénk itt. Én pedig ott. Igazából akkor is itt lennénk. Mert senki nem adott olyan utasítást, hogy épüljön be. Fel sem fogom.
És meg hazudott is nekünk. Már csak azt mondta, hogy a barátjához megy. A másik részét meg eltitkolta. Erről nem volt szó, hogy a barátja egy bűnszervezetben dolgozik. Eddig igazából én csak egy sárga autóval láttam, és... Ja. Majd én mentem a koordináta után, és láttam, hogy hova kell menni. Ott vártak a sárga autókkal, sárga mezes emberek. És akkor mondták, hogy ja. De gondolom nem fegyvert fogtak a fejéhez, és magára húzták a mezet. A mezt. Nem, csak adonáztak vele. Rendben, menjen ki az irodából, megbeszéljük, hogy mi legyen most. Majd behívom. Rendben. Hát ilyen se történt még itt. Hát nem. Eddig mindenki betartotta a protokollokat. A szabályokat, mindent. Most meg felveszek egy új embert. Akinek egész jó tapasztalatai vannak. És erre beépül egy olyan bűnszervezet, beépül egy bűnszervezetbe minden szó nélkül. Úgyhogy csak azt állítja, hogy elmegy a barátjához. És méghozzá céges autóval akart elmenni. És azzal is ment, vagy csak akart? Nem, elvittük a garázsig. Ja, értem. Mi lett volna, hogy te céges autóval megy oda? De tényleg, oda ment volna nyomozó autóval? Hát megtudják a rendszámot, akkor nekünk annyi. Ja, meg nyelvén a nyakába, hát. Mondjuk azon gondolkodtam, hogy egy beépült ember nem lehet rossz. Hát nem lehet rossz egy beépült ember, csak valószínűleg nem úgy fog beépülni az ember, hogy... Figyelj le! Hogy még épp, hogy föl se vettük. Tegyük fel, hogy beépül, és szerezett soma bizonyítékot. Utána? Lelohadjuk őket négyen? Mondjuk ez is igaz. Vagy ha bajba kerül. Oda megyünk és Chicagót lendezünk négyen? Nem. Meg hogyha kívnánk a rendőröket, akkor nem ráhívnánk, vagy nem rájuk hívnánk ki a rendőröket, hanem magunkra önbíráskodásért. Nekünk rohadtul nem ez igaz. A dolgunk. Jó, igaz. Ez csak egy gondolat volt. Az a szolgálati pisztoly, ami nálunk van, az önvédelemre szolgál. Az van nála is. És az gyilkosság egy ilyen helyen. Igen. Meg hát látták, hogy mennyien vannak? Igen. Nekem lenne egy kérdésem. Igen? Mondjad. A kollégánál volt szolgálati fegyver? Nem. Nem tőlünk. Fegyver volt nála. Voltál a fegyver, de nem. Volt nála egy Beretta, de az az övé. Azt hittem, mert desertegül. Hát akkor már nem dolgoznak. Az, hogy kapjon le egy esélyt, egy utolsót, és hát ha átgondolja a dolgokat, és megérti, miben hibázott, vagy ne. Legyen próbaidő. Hát most, hogyha gyakornok. Ennél próbaidősebb próbaidő nem tud lenni. Ennél jobban nem lehet, most, hogy gyakornokként van feljegyedve. Hát én azt tudnám tanácsolni, főnök, hogy mostantól nem csinál semmit nélkülünk, amíg úgy nem döntünk, hogy már készen áll. És szólni kell a Patricknek, hogy minél hamarabb folytatni kell ezeket a tanfolyamokat. Amíg nem vagyunk itt, addig egy civil ember, nem nyomozó. Így van. És akárhányszor mi itt vagyunk, addig mellettünk van, nem mozdul el mellőlünk, és velünk próbál nyomozni. Ez így szerintem jó lehet. És mi lenne, ha elvennénk a jelvényt, és csak akkor kapnál meg, ha itt vagyunk? Az még jobb, igen. Ez egy rossz megoldás. Most pedig beküldjük a szégyenlyukba gondolkozni. Az hol van? A kalitra. Ja. Szegé. Most megszületett az ítélet. Igen, uram. Nem bocsátjuk el. Viszont mivel
ennél próbaidősebb próbaidőre nem tudjuk én bocsátani. Ezért az a megoldás született, hogy az a jelvényét beteszem a fiókba, és csak akkor kapja meg, amikor odaadom. Szóval akkor állatok szolgálatba, hogyha maga odaadja? Így van. Vagy esetleg én, talán. De azt is csak meg fogunk kérdezni a főnöktől előtte. Amíg gondolkozik, addig menjen be a szégyenlyukba. Odaadja most. Ne, előbb gondolja át. Rendben. De ne a nőibe menjen. Itt. Igen, ez. Ja, Istenem. Ezekhez egyébként miért nincsen kulcsunk? A fiókomba van, nem gondoltam, hogy bármikor szükség lesz le. Hát egy így van, kicsárnak mibe. Rendben, most pedig, hogy érezze a súlyát, kiabáljuk neki, hogy szégyen. Szégyen! Szégyen! Akkor menjen az oldalra. Szégyen! Szégyen! Én bemegyek a másik polonni. Szégyen! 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 Szégyen hozott a nyomozó irodára! Szégyen! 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 Gyerünk Feri, vegyük körbe! Szégyen! Nem akarok megdobálni egy italba! Szégyen! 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 Jöjjön ide! Szégyen! Szégyen! Nem mondják ezt! Szégyen! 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 Szerintem szégyen. Már megértette, nem? Ledbe kijöhet a szégyen lyukból. Hála Isten! Jó étvágyat, Pálin. Köszönöm. Átadom önnek, uram, akkor. Tessék. Lentben. Szépen elrakom a fiókba, és csak akkor adom oda, amikor oda akarom adni. Többet nem fordul elő. Ez azért a minimum. Főnök úr, köszönöm szépen. Többet soha nem fordul elő, ígérem. Azt majd meglátjuk. Én garantálom. Garantálom ennek. Rendben. Minden rendben. Persze, minden. Van már asztaluk? Az úrnak nem tudom, hogy van-e asztala. Csak így leporolom már itt a kollégának. És a másiknak? Ja, persze. A másiknak szerintem már van, de nem hiszem, hogy tudja, hogy melyik, azt pedig megmutattam. Melyik a maga asztala? Az enyém, ott fönt, uram. Itt igen, igen, az én volt asztalom. Á, értem. Így van. Maga hogyan jutott be oda? Én nekem még nem adtak rá. Érdekes. Nem, jó, gyorsan mozog. Igen. Ez lesz a maga asztala. Rendben van. Ha pedig legközelebb bejön az irodába, szeretném, ha nem úgy néznek ki, mint egy volánbusz sofőr. Uha. Mondjuk van hasonlóság. Ez tény. Rendben? Rendben van. Jól van. Én kikészültem ettől a stressztől. Ha ti még mentek dolgozni, akkor vidd magaddal aztán. Rendben. Hát, ha jóvá tudja tenni a dolgokat. Mindenképpen. Rendben, sziasztok! Sziasztok! Jó munkát! Köszönjük! Köszönjük! Jó pihenést, főnök! Jelentéseket ne felejtsétek el! Rendben, várjon egy picit. Még akkor most el kéne kérni az elérhetőségeit az úrnak.
kiét? Kollégáért itt. Nekem megvan, megadja. Nekem. Jó, vagy intézzétek. Jelentben, szia főnök. Elérhetőséget cserélhetünk. Ez túl elegáns, hogy ez jó lesz. Tökéletes, jöjjön. Elvihetnénk ruhabótba is már. De most már van jó ruhája. És még egy valamit majd el kell intézni vele, rendben? Rendben. És mi az? Az adminisztráció. Igen, azt akarom épp. Mi a helyzet, itt professzor úr? Bételem vagyok. Szóval mondjad, most már tudod. Itt vagyok a focipályán, elkezdtem a feltárásokat, illetve kaptam egy érdekes telefont az egyik showkortól. Majd elmegyek, megnézem, hogy áll vele, rendben. Ja. Rendben. Hát, szia Józsi, mi a helyzet? Ugye csak azért hívtalak, hogy ismersz egy bizonyos... Egy pillanat, Jojo, telózok egy fél másodperc. Vladimir Bolist. Én ismerek egyet, az kék ruhában szokott járkálni, őre gondoluk? Aha. Trikós, és van tetoválása? Hát lecsekkolom, megnézem, hogy ő az. Ha igen, akkor mi a feladat vele? Szeretném, ha megtudnál róla egy-két dolgot. Esetleg van-e közel a fegyverekhez? Jó, reddítsek, meg lesz. Hamarosan jelentkezem az ügyben. Bizonyítékokkal, már csak holnap foglak keresni. Jó, reddítsek, addigra előkészítem a dolgokat. Rendben, viszont... 200 lopogós euró lesz a jutalma. Aj, de jó, rendben, holnapra minden meg lesz. Rendben, szia. Reddítsek, viszont... Szóltál Bálint? Igen. Kérhetünk magától esetleg pénzt, betáraznánk kajából a ledzárba. Persze. Vín! Mennyi pénze van szükség? Amikor legutoljára pakoltunk, nagyjából 8000 euró volt az egész. 8000 euró? Az jó sokáig. Van 8000 eurótok? Lehet ezt tudjuk kaparni. Ma holnap nyilván odaadom. Nekem meg főnök, én még szeretném kérdezni a fegyverengedélyt, hogy azt mondta itt a Bálint kollega, hogy kifizetik. Igen. Akkor letenném. Ez 500 euró elég lesz? Azt hiszem 3600 egészbe. Igen. A 9600 eurót? 9600, 3600. Igen, de még kell venni kaját is. Ja, igaz. Majd elugrunk bankba, megnézzük. Nem tudom pontosan mennyi az egyenlegem. Vagyis... Végül is vehetek ki a frakció pénzből. Ez céges fizetés, mármint hogy cégálja. Nem én, a cég. Nyolcezer, kapott 1500. Akkor az még 2100. 10100. Rendes e-mail címe? Igen.
De hát ez nem az kéne. Köszönöm. Nem. Mert látja, nem e-mail pont, üzé. Az. Az, amit maga ír, tudom én. Tessék, itt van 8000, ha kell még az pótolsz ki, aztán majd holnap rendezzük. Rendben, köszönöm szépen. Rendben. Jó pihenést, főnök. Jó pihenést, főnök. Én még elmerülök az aktákba bent. Csak rendben. Nyugodtan. Elsötétítem az irodát. Ne zavarjatok majd, mert nagyon nagy munkába leszek. Rendben. A kurva életbe. Ti is hallottátok? Micsodát? Mintha lövöldöztek volna kint. Én nem hallottam semmit. Én riasztót hallottam csak. Na, akkor lehet, hogy csak. Igen. Jó van, akkor dolgozok? Csendben. Hú, srácok, nagyon elment az idő. Az... na, faszom. Holnap találkozunk. Jó éjszakát kívánok. Köszi szépen a szubokat. És még egyszer köszi. Rohanok, mert még nem fürödtem le, nincs semmi. Azt mindjárt kelek, baszki. Szevasztok, jó éjszakát. Yo, if you don't already know, this song right here is called Tommy T. The man them are here to take over. You already know the fucking vibes. Come on now, you know what I'm saying? Don't know about me, I'm Tommy T. Man was legit at the start, but back in the ends, I'm a real OG. And I was broke for a while, had to sell some fish, I was out at sea. Then I ran into the G's, now making money moves properly. Yo, don't...